A mai videóban, srácok, be fogok jelentkezni régi elhagyatott akkantjaimra. Ne tartsatok velem! Nem tudom, melyikkel kezdünk, legyen ez. Jusz, baszki. Nagyon jó. Ez melyik? 67-6. Jó, és léptünk. És itt vagyunk, akkor lépünk is be Steel Railroadba. Jó, magam, hála Istennek, megvan Frednek. Most is nem akartam ellenni ezt, akkor lépjünk is be. Kezdjük is el. Lépjünk is be, és akkor most meg is nézzük. Nézzük is meg 3-2-1. Egy Nubini pizza néni. 3-2-1 következő. Cyber Seminis majd ez azért sokkal jobb. Égdés szahur bro, az ritka. Azt már elég régóta nem volt meg, és a következő. Egy Nubini pizza, és a következő. Egy Nubini pizza, nem tudom, hogy Nubini pizza nincs, de még nem volt régen. És egy John Pork Traders Nubini pizza néni. Na ez azért Nubini. Cyberdos, tung szítos, ha jól láttam. És egy traktorod, dinoszauról. De ez az effektel. Nem meg arra emlékszem, nem tudom. Ilyen Apple is egy visszagisztáztam. Hát ez 10 per 6, ez menjünk is tovább. Be is jelentkeztem a másik akántomba, és akkor lépünk is be a privát szeromra. Most megnézzük 3-2-1. Los Tortus, sima. Egy effektes Guerreiro digitale, na. Lavacas lepre, no. Aztán egy takkos lak Saura, Pekon van nem olyan rossz, és egy Paradiso Axolotl, amit már nagyon régóta szerezni, ráadásul Divine-ba, meg tűz. És Job, Saur 7,1 ami a Vendes ponolhat, de megdobtam. Vagyis egy Divine Tortus, oh my god. És egy sima Appellini, minden kis akkumon van egy Appellini cig. És egy Bani Saur 9 milliós. Erre adok egy 10 per 7 is veled. Simán megérd, mert nem, 10 per 8-at tudjátok, mint 10 per 8-at. Be is léptem másik akántomban, de szerintem nem játszottam szégebbre, mert csak 99 forrás van itt. De attól még megnézzük. Lépünk is be, reménykedek, hogy valami jó lesz, vagy itt Strawberry Farm biztos, hogy nem lesz a tolyba, mert hát túl látszik, semmit, én elsikasztom a játékot, úgyhogy menjünk is kövére. Itt is vagyunk, ebből már beléptem Steel Railroadba, úgyhogy lépünk is be a privát szeromra. Itt még be is kell frendelni a nagy akkomat, úgyhogy azt még befrendeljük. Szerencsém lesz a srác, aki ma küldtem ennek a kis akkomnak invite-ot, úgyhogy nem lesz olyan nagy baj. El is van fogadva, és akkor be is lépünk a privát szeromra. Meg is nézzük, 3-2-1. Hát és nagyon semmi. Bro, hell, ezek mi a szar? Együnk csak a viakon. És itt maga nincsen megfelelnek, de a másik ember. És ott van egy ember, csak úgy ellopják a semmet. Gyorsan meg kell nézni, milyen színvonalak mielőtt ellopja. Már be se bírok menni. Ilyen railroad kártyáim vannak. Ezek jó szarok. Akkor itt most vagyunk a következő akántumban, és akkor lépünk is be a Steel Railroadba. Itt is vagyunk a következő akundán, már az is feltétlenül a Gingerbread Basil Noir 3-2-es. Spider effektes Bombardino Vaccarino. Na. És kövé egy 62,5 milliós takarítja krokodil. Na, nagyon jó. És a sima Semin Spiderini. Azt 4 kolorból futogrin, aztán már Rebirthöz kell. Igen, Nos Tortus. Aztán Chef Cabra, az is a Rebirthöz kell. Aztán Cicatera. Aztán Trenos Turbo Tramina. Azt amit kell mondani. Aztán egy Gryphus Medusi, és aztán egy Rockand, és aztán na megyünk is fel. Úgy is vettem, van egy körszlepem, meg cyberszlepem. Picit bukolok. Még fent van egy Job Saur. Na akkor ez az akántom is lett volna. Na itt is vagyok a következő akántumban, na lépjünk is be a privát szerveremre. 3-2-1 is. Mi? 360 millió! Tesó, ne szórakozzam. 150 milliós Los Cigrateras. És 121 milliós No My Gold.
És így a Six Seven, ami 97 milliót termel. Mi az? És Bunny Star Divine. És egy Galaxy Bunny Star, egy normális volt 40,5 millió, egy Bunny Star, Csikaterina biciklet, és egy Lost normális hosszú Beatles, meg van egy Legrande, meg egy Burrito Bunnytom. Ez őrület. Még van egy utolsó accountban, azt én nézzük meg, de ez valami brutál volt. Itt is van a következő accountban, 3-2-1 is. Egy Lost Chicateras 42 millió? Tesó, mi a szól? Egy 63 milliós Bananito? Egy One X van. Mi a szar? Egy Nubini Pizzani. Flankito. Tesó. Crazy. Még egy Nubini Pizzani. Egy Gold Strawberry. Rainbow Toto, meg egy Legrande kombináción. Ez brutális volt. Pörgetünk egyet az arányzás lenne, hát ha valami szerencsét bead. De pazd meg, nem jönnek már, bocsánat. Hát itt spinálnunk. Egyben jobb számos van helyem. Nincs olyan. Akkor srácok, aztán videó ennyi is lett volna. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, a következő videóban találkozunk. Na, sziasztok!